Aggódik a máj egészsége miatt. Hatékony megoldást keres a májbetegségek leküzdésére. Akkor nem hagyhatod ki a csodálatos Reliver-t. Erőteljes természetes összetevőkön alapuló fejlett formulájával ez a forradalmi termék rendkívüli előnyökkel védi és revitalizálja a májat, rekordidő alatt elképesztő eredményeket biztosítva. Fedezze fel az egészséges és létfontosságú máj titkát most. A Reliver a válasz, amelyre várt, és itt van miért. Az egyedülálló formulát aprólékosan fejlesztették ki több éves kutatás és élvonalbeli tudományos tanulmányok után. A máj egészsége. Ne vesztegessen több időt átmeneti és hatástalan megoldásokkal. A Reliver segítségével visszafordíthatja a mérgező anyagok, például az alkohol, a kábítószerek és a környezetszennyező anyagok által okozott károkat, amelyek túlterhelik és károsítják a májat. Elégedett vásárlók százai igazolták, hogy a termék valós és kézzelfogható eredményeket kínál, jelentősen javítja a májműködést és általános javulást biztosít az életminőségben. Képzelje el, hogy megszabadul a kellemetlen tünetektől, és teljes egészségnek örvend. A Reliver az okos választás azok számára, akik értékelik egészségüket és jólétüket. De ne várj tovább! Használja ki most az egyedülálló lehetőséget, hogy a rendelkezésre álló leghatékonyabb megoldással gondoskodjon májáról. Az alábbi linkre kattintva megtudhatja, hogyan változtathatja meg gyökeresen az életét a Reliver. Vigyázat azonban, a kereslet gyorsan növekszik, a készletek pedig fogynak. Tehát szerezze be Reliver termékét a hivatalos webhelyen, mielőtt túl késő lenne. A hiteles és hatékony eredmények garantálása mellett továbbra is hozzáférhet olyan exkluzív előnyökhöz, mint az ellenállhatatlan kedvezmények, az elégedettségi garancia és a kiváló ügyfélszolgálat. Az ön egészsége a legjobb odafigyelést és törődést érdemli, ezért ne hagyja elszaladni ezt a lehetőséget. Fektessen be egészségébe most a hatékony Reliver segítségével, és tapasztalja meg az egészséges máj nyújtotta teljes átalakulást. Hiszen a teljes és vibráló élet belülről kifelé indul. Köszönöm mindenkinek, aki megnézte ezt a videót. Ha tetszett a tartalom, és kifogástalanul szeretnél élvezni a máj egészségét, ne habozz lájkolni, oszd meg barátaiddal és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő frissítésekről. És ha már volt lehetősége kipróbálni a Reliver terméket, ossza meg véleményét az alábbi megjegyzésekben. Tapasztalata inspirálhat és segíthet másoknak megváltoztatni az életüket a csodálatos Reliver segítségével.